megkérném a következő előadót, Thomas Geretschlager, aki a Sophia Automatikus adminisztrációs és vizsgák. Hi, Thomas! A igazgatója, cégnek az igazgatója, akinek az előadása angolul fog elhangzani, és a megértést tolmács, Csifári Gergely tolmács segítségével fogjuk tudni megérteni. Üdvözlet mindenkinek! Üdv, Nos, akkor kérem Tomaszt, hogy kezdje el az előadását. Hello and good afternoon. Can you hear me? Yes, loud and clear. That's good. Can you also see my presentation? Yes, but it's not full screen yet. Okay. Now it's full screen, thanks. Okay, great. So thank you very much for the invitation to give a short presentation in this format. I'm very pleased to give you some information about Sophia Testing, about our organization and about our products. Nagyon szépen köszönöm a meghívást erre a rövid előadásra, nagyon nagy öröm és megtiszteltetés, hogy itt lehetek. Ebben a kis félórás prezentációban a Sophia alkalmazásról fog beszélni, a csapatról, aki mögötte áll, illetve arról, hogy ez milyen termékekkel van még összefüggésben. First of all, I would like to introduce the people that you will be mainly in touch with. The first person is my colleague Wolfgang Ehrentraut, who is a very experienced trainer and center master. So he has a lot of practical experience, and he joined our company and this project in 2007 and is responsible for content development, for support, also for technical support and for quality assurance. Először hadd mutassam be a csapatot. Kezdeném Wolfgang Ehrentrauttal, aki egy nagyon tapasztalt tréner, és egyben a központnak a vezetője is. Ő 2007 óta dolgozik velünk. Az ő feladata a tartalomfejlesztés, a támogatás, technikai, műszaki támogatás is, illetve a felmerülő kérdések megválaszolása. My name is Thomas Geretschlager, and I'm responsible for everything which happens in this company, which is mainly communication and the management, and also the coordination with the development team, which is depending on the demand between 4 and 8 people. Engem Thomas Geretschlagernek hívnak, én a kommunikációért, illetve a cégnek a vezetésért vagyok felelős. Ezen kívül a koordinációt én biztosítom a fejlesztő csapattal, ami igénytől függően 4-8 embert ölel fel. We are very happy to work with our partner, John von Neumann Computer Society, for the ECDL market in Hungary. And if you have any questions or any technical problems, please also feel free to contact not just our experienced colleagues from John von Neumann Computer Society, but we are also happy, of course, to answer any question that you send to the support email address which you see on this slide. Nagyon nagy öröm a számunkra, hogy együttműködhetünk a Neumann János Számítógép-tudományi Társasággal. Velük is fel lehet venni a kapcsolatot támogatással kapcsolatos kérdések vonatkozásában, illetve itt az e-mail cím, ami fel van tüntetve, ezen keresztül is nyugodtan fel lehet venni velünk a kapcsolatot, bármilyen segítségre, támogatásra van szükség. Just to give you a quick overview where we are active, here you can see a list of all the countries and the languages where we are operating and the languages that we are offering. So Hungary is on the top of the list as you are our youngest partner, and then you can see that we are mainly working with European countries, and our partners are mainly the ECDL national operators in the respective countries. And the country which is farthest away from our headquarters in Vienna is South Africa,
and the most northern country that we are working with is Finland. So this is our territory of operation. Működésünk földrajzi lefedettségét illetően látnak egy kis információt ezen a dián. Ugye azoknak az országoknak a listáját látjuk itt, amelyekkel együttműködésünk van, illetve látjuk a jobb oldali oszlopban a munkanyelvet, amelyen keresztül kommunikálunk. A legészakibb ország, akivel együttműködünk, az Finnország, a központunktól, Bécstől legtávolabb lévő ország, az pedig Dél-Afrika. Ugye Magyarország van a lista első helyén, mivel hogy Magyarország a legfrissebben csatlakozott, legutóbb csatlakozott partnerünk. Just a few words about the idea of Sophia testing. What principles are important for us? We are working with a real life testing environment, so people really have to use the live application, and we try to make the tests as relevant for the practical life, either in school or in office and work environment as possible. A következő dián néhány szót a módszertanunkról, illetve a működési alapelvekről a Sophia alkalmazás vonatkozásában. Az első nagyon fontos dolog, amit kiemelnék, az a valós életben történő tesztelési lehetőség. Tehát az azt jelenti, hogy igyekszünk annyira relevánsak lenni a gyakorlati élet vonatkozásában, amennyire csak lehet, legyen szó akár munkahelyi vagy iskolai környezetről. Our tests are designed in that way that all alternative solutions that lead to the correct result also are allowed or permitted and are rewarded with points. So you can use either the graphic menu, or you can use the keyboard operations, or you can use the context menu. Any way that leads to the correct target is also allowed for the candidates, of course. Fontos, hogy az összes alternatív megoldási lehetőség engedélyezett, tehát beletartozik ebbe a grafikai menü, a billentyűzet, illetve a kontextus menü használata is. Bármelyik, amelyikkel megfelelő, illetve helyes megoldást lehet elérni, az megengedett ezeknek a használata. We also try to make test questions and tasks that are easy to understand. So we try to get simple language, but on the other hand, also precise questions so that the candidates know exactly what to do. Igyekszünk egyszerű, ugyanakkor precíz nyelvezetet használni a kérdések, illetve a feladatok megfogalmazásában, azért, hogy a jelöltek mindenképpen értsék pontosan azt, hogy milyen kérdésre kell választ adniuk. One specific feature of the tests is that we have a built-in tolerance for typing errors. So if there is something to type in, some text to write, we can set a tolerance range, for instance, to 50%. So 50% of the words or of the signs that are typed in could be wrong, and you will still get the points for this task. Fontos jellemző, hogy a helyesírási hibák tekintetében egy tűrés határt lehet beállítani. Tehát például be lehet állítani azt, hogy mondjuk 50%-os tűrés határral működjön a helyesírásnak az elfogadása, ami azt jelenti, hogyha például a válaszban megadott szavak fele nem megfelelően van leírva, akkor is az még jó megoldásként elfogadható, amennyiben persze a tartalmi része megfelelő a válasznak. We are very happy about the very good cooperation with John von Neumann Computer Society in helping us with the translation of the questions. But if you recognize that something in the formulation of the test questions could be even improved, please let us know, and we will try to find a solution together with John von Neumann Computer Society to always improve and work on the best possible formulation of the questions. Nagyon hálásak vagyunk a Neumann János Számítógép-tudományi Társaságnak azért a nagyszerű fordításért, amit biztosítottak a kérdések magyarra fordításával kapcsolatban. Mindazonáltal, ha valaki úgy érzi, hogy a kérdések megfogalmazásával kapcsolatban még lehet további fejlesztést eszközölni, akkor
nagyon szívesen várjuk a visszajelzéseket. Mindenképpen célunk az, hogy a lehető legmagasabb minőségű tartalmat tudjuk biztosítani. We also try to support a wide range of software products, and I will try to give you an overview on that. Nagyon széles skálán mozog azoknak a szoftver termékeknek a választéka, amelyeket támogatunk, és ezekkel kapcsolatban egy rövid áttekintést most hagyjuk csak. Just a few words on the test portfolio. What types of tests do we offer in general? First of all, of course, the ECDL tests. There is two sorts of official ECDL tests. This is the certification tests and the ECDL diagnostic tests, where we are working to get a launch of the revised version this week. Először a tesztek vonatkozásában milyen fajta teszteket alkalmazunk. Először is az ECDL certifikációs tesztet, illetve az ECDL diagnosztikai tesztet, amelynek a legutolsó, legfrissebb verziója az éppen most a napokban készül. The next step that we will do together with John von Neumann Computer Society is to introduce also other kinds of tests. There is assessment tests, for instance, quick check tests that are fitting for ECDL modules, and also individual tests that can be designed specifically for the needs of you as education partners or your clients. A Neumann János Számítógép-tudományi Társasággal együtt működünk értékelő tesztek kifejlesztésében is. Példaként lehet mondjuk gyors ellenőrző teszteket említeni, amelyek adott ECDL modulokra vonatkoznak, illetve beletartoznak ebbe egyedileg kialakított tesztek is, az adott helyzet által megszabott követelmények, akár iskolai, akár egyéb követelmények vonatkozásában. And there is also the most current product, it is called adaptive training, which is not just an assessment, but it has an integrated training and will so not just give you a status on the skills level of the candidates, but also support you in improving the skills level of the candidates. Ezen a területen a legutóbbi fejlesztésünk az úgynevezett adaptív tréning, amely ötvözi az értékelést, a tréninget, tehát nem csak egyszerűen visszajelzést biztosít arról, hogy milyen szinten van a jelöltnek a tudása, hanem egy folyamatos tréning is beleépül ebbe az adaptív tréning megoldásba. A few words for the technology. As you already know, Sophia is an application that can be downloaded and stored locally on the client PC, and so the installation is very simple and no administrative rights are required for this download action. A technológiát illetően, ahogy azt már önök valószínűleg tudják, ez egy olyan alkalmazás, ez a Sophia alkalmazás, amely helyileg telepíthető az ügyfeleknek a számítógépére, és nagyon egyszerűen telepíthető, semmiféle admin jogosultság nem szükséges hozzá. Sophia also has an automatic update, so when Sophia is started, there will be an automatic check if there is a more current version, and if yes, the current version is taken from our server, and so the candidates always can work with the latest version of the software. A Sophia automatikusan frissül, tehát amikor elindítják, akkor mindig ellenőrzi, hogy van-e elérhető frissített verzió a szerveren. Amennyiben igen, akkor onnan a legfrissebb verzió letöltődik az ügyfél számítógépére, így biztosítván azt, hogy a jelöltek mindig a legfrissebb szoftver verzióval tudnak dolgozni. We are working with just a very little amount of data which is transferred via internet, and we also have an offline capability of the test. So when the internet connection is interrupted during the test still can be completed successfully. Az adatátviteli igénye a Sophiának alacsony, tehát nem kell nagy sávszélességre gondolni, illetve van offline üzemmód is,
amennyiben esetleg az internet szolgáltatásban kimaradás fordul elő, a vizsga akkor is nyugodtan folytatódhat. And we also offer full accessibility for users of screen readers like JAWS, so also for blind and visually impaired, the software is fully usable, and also the test questions are designed in a way so that blind and visually impaired people can work with it without any restrictions. This is at the moment realized for the certification tests, and we have a project running to also get this accessibility for the diagnostic tests. A Sophia abszolút teljes mértékben hozzáférhető a vakok és gyengénlátók számára is a képernyőolvasó szoftvereken keresztül, mint például a JAWS. Ennek segítségével, illetve ezen képernyőolvasó szoftverek segítségével tudják vakok és gyengénlátók is használni az alkalmazást, a tesztkérdéseket is természetesen így meg tudják érteni. Jelenleg a certifikációs, tehát a ECDL tanúsítvány teszt érhető el ezzel a technológiával, illetve jelenleg fut egy projekt, amelynek keretében a diagnosztikai modulhoz való hozzáférés, illetve a JAWS alkalmazáson keresztüli megértést szintén biztosítani fogjuk. Now a view on the software versions that we support currently. We have an automated detection of the software platform. So when you assign a test to a candidate, you do not need to pick already the software which is installed on the client PC for the test. A szoftver verzióval kapcsolatban egy technikai információ, automatikusan felismeri a számítógép a szoftver platformot, úgyhogy amikor a felhasználó bejelentkezik, akkor egyből tudja használni zökkenőmentesen a rendszert. At the moment we support all Windows platforms from Windows Vista up to Windows 10 and from Office 2007 until Office 2019 and Office 365. Jelenleg az összes Windows verziót támogatja a rendszer, a Windows Vista-tól elkezdve egészen a Windows 10-ig, illetve az Office-nak a 2007-es verziójától a 365-ös verziójáig. Browsers are supported Internet Explorer, Firefox, Chrome and Edge. A támogatott internet böngészők az Internet Explorer, Firefox, Chrome és az Edge. And for the new modules, image editing and computing, we support the platforms Adobe Photoshop, Adobe Photoshop Elements and GIMP, and for the computing module, it's Python as a programming language. Az új modulok vonatkozásában a képszerkesztés lehetőségét biztosítja az Adobe Photoshop, illetve a Photoshop Elements, illetve a GIMP alkalmazásnak a támogatása, illetve a programnyelvet illetően pedig a Python programnyelvet támogatja a rendszer. You already know the administration system. It is a web-based system. We have different roles and privileges for all the users. Each candidate also has his separate login to the system, and it is capable of administrating all the candidates and test types that are offered in the Hungarian market. Az adminisztrációs rendszer az már valószínűleg ismert az önök számára, hogy ez egy web alapú rendszer, amelyben különböző szerepkörök, illetve jogosultságokat lehet beállítani. Ezen keresztül lehet az összes jelölt, illetve az összes teszt vonatkozásában minden adatot nyomon követni, illetve rendszer szinten elérni. The administration system also makes accessible all the results and the reports that are necessary for candidates and for test centers, and it offers also the printing of the certificates and the generation of the PDF certificates for the candidates. Az adminisztrációs rendszer lehetővé teszi a vizsga eredmények, illetve a vizsga beszámolóknak a elérését a jelöltek, illetve a vizsgaközpontok számára is.
Ezzel a rendszerrel lehet a PDF-ben, illetve hozzáférni a vizsgabizonyítványokhoz, illetve ki is lehet nyomtatni akár a vizsgabizonyítványokat. All this data which is stored on our server is hosted in a professional data center which has an ISO 27000 certification, and we also are fully compliant with the GDPR. Az adatok tárolását, illetve a webtárolás szolgáltatását a megfelelő ISO tanúsítvánnyal rendelkező professzionális adatközpont végzi, a GDPR előírásainak is teljes mértékben megfelelve. Now a few words on our current developments and the future plans. What will we do in the next few months? Of course, we will need to work on Windows 11, which is coming out this autumn. And there is also the announcement for a new Office version. And we work on these projects to be able to support the new platforms as quick as possible. A jelenlegi terveket, fejlesztéseket illetően dolgozunk folyamatosan a Windows 11-jel kapcsolatban, ugye ősszel jelenik meg a Windows 11-es verziója, megfelelőképpen tudjon azon az operációs rendszer is működni az applikációnk, illetve az új Office verzió vonatkozásában szintén dolgozunk azon, hogy az, amikor megjelenik, teljes mértékben kompatibilisek legyünk. We are also working on new types of tests, which are not exactly in the IT sector, but are more or less like IQ tests and comprise logical thinking tasks, 3D imagination, and so on. Újfajta tesztek kidolgozásán is dolgozunk, amelyek nem feltétlenül IT vonatkozású tesztek. Ilyenek az IQ tesztek, a logikus gondolkodást mérő tesztek, illetve a 3D-s képzelőerőt felmérő tesztek. And we are also working on a project to get Scratch on the Sophia platform. This is a very good basic programming tool and can be used for easy computing tasks and also for tests for robotics. So this will be also a plan for the next year to get a feasibility study on a robotics module. Ezen kívül dolgozunk azon, hogy a Scratch programozási eszköz is működjön a rendszerünkön keresztül, amely egyszerű számítástechnikai, illetve programozási feladatokat fog tudni lehetővé tenni a felhasználók számára, illetve teszt lehetőséget robotika témakörében. Ezzel kapcsolatban jelenleg egy megvalósíthatósági tanulmányt folytatunk, hogy a robotikával kapcsolatban ezen az alkalmazáson keresztül teszteket tudjunk végezni. Thank you very much. This was some basic information on our organization, our products and our plans. We are very happy to work with you. Please let us know if you have any wishes or needs, and we are looking forward to have a partnership with you also in the next years. Thank you very much for your attention. Ezzel zárnám a gondolataimat, amelyet a szervezetünkről, a termékeinkről, illetve a jövőbeni terveinkről szerettem volna önökkel megosztani. Nagyon nagy öröm a számunkra, hogy együttműködhetünk önökkel. Ha bármilyen igényük, kérésük van, akkor nyugodtan vegyék fel velünk a kapcsolatot, szívesen várjuk megkereséseiket. Köszönjük szépen a figyelmet!